mindenki! Ez egy újabb vlog videó. Valakinek kérdése lenne, az nyugodtan szóljon. És így lesem vagyok a kamerában. Na, a következő fog történni, hogy most csinálni fogunk egy vlog videót, és tudjátok, hogy az előző videó nem fog kinek tetszett, kinek nem, lesznek ilyen hetentei helyzetjelentések, hogy úgy mondjam. És hát azt is el szeretném mondani ebben a videóban, hogy mindenkinek nagyon köszönöm, hogy feliratkozok nézni a csatornámat, de ezt így figyel koleszterin csak így csináltam. Figyelnek, most elmondom mindenkinek, hogy tehát ne idegesítsen ugyanazt a oké? Gyakran de hát hozzájárulhat az egészhez az, hogy egy jelentések lesznek. Láttok. Minden ilyesmi. És hát végül is, ha úgy veszünk, akkor tök jó lesz ez a videó, most tényleg és sok poénos videó is lesz, ez most egyre. Csak akár akkor életmódot látok, és intézkedem. 5 perces videót aztán. Ja, mini videók, nem gondoltam, hogy nagy csatornát tervezni igazából. De mégiscsak jó lenne. Hogyha tudnám, hogy ti is így gondoltok erről a videóról. Úgyhogy tehát akármilyen kérdésnek de írjátok meg kommentben, és akármit látni akartok, akkor mindent írjatok meg kommentben, mert én naponta ellenőrizetem a kommenteket. Úgyhogy